mai videó a hipotireózis, vagy csökkent pajzsmirigy működés jeleiről és tüneteiről szól. Először arról fogunk beszélni, hogy mi az a hipotireózis, és arról is fogunk beszélni, hogy valójában mit csinálnak a pajzsmirigy hormonok, ami segít megérteni, hogy miért jelentkeznek a hipotireózisban a tünetek. A Hashimoto-kór egy autoimmun betegség, a hipotireózis leggyakoribb oka. Az immunrendszer megtámadja a pajzsmirigyet. A pajzsmirigyben gyulladás keletkezik, és nem tud elegendő pajzsmirigy hormon termelni. Erről és más idevezető okokról egy másik videóban lesz majd szó, ma főként a tünetekre összpontosítunk. A pajzsmirigy egy pillangó alakú mirigy a nyakban, és ez felelős két nagyon fontos hormon, a tiroxin, vagy T4, és a T3 előállításáért. A tiroxin átalakulhat T3-má, ami egy aktívabb hormonváltozat. Ez a két pajzsmirigy hormon játszik a következő rendszerekben kulcsszerepet. Az egyik az anyagcsere, azaz metabolizmus, a következő a mozgás, és a harmadik a mentáció, tehát a gondolkodási képesség, az agyműködés. Így tudunk emlékezni ezekre, mindegyik M betűvel kezdődik, tehát a pajzsmirigy hormonok részt vesznek a 3 M-ben, a metabolizmusban, a mozgásban és a mentális képességekben. Ezek a pajzsmirigy hormonok fokozzák az anyagcserét, a mozgást és a gondolkodást, a gondolatfeldolgozást. Ha tehát alacsony a pajzsmirigy hormon szint, akkor alacsony lesz az anyagcserénk, lelassul a mozgásunk és a gondolkodásunk. Tehát a 3M segíteni fog abban, hogy emlékezzünk a hipotireózis jeleire és a tüneteire a következőkben. Melyek a pajzsmirigy alulműködés jelei? Az első a hidegérzékenység. A hidegérzékenység az egyik leggyakoribb tünet. Most ugye tél van Magyarországon, tehát nyilván mindenki fázik, és mindenki érezhet hideget, de ez egy nagyon gyakori, talán leggyakoribb tünet a pajzsmirigy elégtelenség esetén. A pajzsmirigy alulműködése hidegérzékenységet okoz, mivel, ahogy korábban említettem, a pajzsmirigy hormonok részt vesznek az anyagcsere fokozásában, tehát ha alacsony a pajzsmirigy működésünk, vagy alacsony a pajzsmirigy hormon szintünk, akkor csökken az anyagcserénk és a hőtermelésünk, ezáltal alacsonyabb lesz a belső testhőmérsékletünk is, kialakul a hidegérzékenység. A hipotireózis másik tünete a csökkent étvágy, ez ismét csökkent anyagcsere miatt van. Eléggé logikus, hogy ilyen esetben székrekedéssel is számolni kell, ennek ok, hogy a bélműködés csökkenése, és ez is a csökkent anyagcserével áll összefüggésben. Az is logikus, hogyha csökken az étvágy, akkor csökken a bélműködés, és hát a székürítés is. De közrejátszik a mozgási komponens is. Kevesebb a mozgás, ez kihatással van a gyomor-béltraktusra, gondolhatnánk, hogyha a beteg étvágya csökken, akkor nem eszik annyit, mint korábban. Ennek ellenére súlygyarapodás lehet, ami a lecsökkent metabolizmus anyagcsere jele. Általában csak szerényebb súlygyarapodásról van ilyenkor szó, tehát nem nagy elhízásokról beszélünk. Tehát hidegérzékenység, csökkent étvágy, székrekedéssel és súlygyarapodással, de van más is. A hipotireózis másik fontos tünete a depresszió. Ez általában mentális aktivitás csökkenése vagy lelassulása miatt következik be. A hipotireózis fontos tünete a fáradtság is. Ez elég gyakori, és ez összefüggésbe hozható a lelassult szellemi működéssel és a lassú anyagcserével is. A depresszió tehát ebben az esetben másodlagos. Szintén jellemző a koncentráció csökkenése. A következő mentális tünet a memória zavara, memória lecsökkenése. Ez lehet a depresszió és a fáradtság másodlagos következménye, valamint közrejátszik a csökkent kognitív képesség is, ugye ez is a 3M egyike. Egyéb jelek is vannak hipotireózisban, ezek közé tartozik a száraz, hámló bőr. Ez a csökkent ekrin mirigy szekréciónak köszönhető. Tehát ezek azok a mirigyek, amelyek a bőr felszínére választanak ki verejtéket és fagyút. Bár nem teljesen ismert a jelenség mechanizmusa, de az ismert, hogy a hipotireózisra jellemző a hajhullás is. Fokozott hajhullás mellett csökkent hajnövekedés is fennáll. A bőrfüggelékek további kóros állapota törékeny köröm. Ez általában a csökkent körömnövekedésnek köszönhető. Hipotireózisban felléphetnek izomfájdalmak és görcsök is, sőt izületi fájdalmakat is tapasztalhatunk.
jelentős gyengeség is felléphet, a beteg nem tud felemelni olyan dolgokat, amelyeket korábban képes volt felemelni. Jellemzők a késletetett mély inreflexek, ugye ez a tünet akkor látható, amikor az orvos egy ilyen reflex kalapáccsal megütögeti a tértkalács inat, tértkalácsot tulajdonképpen, hogy ellenőrizze a patella reflexet, tehát a tértkalácsi reflexet. A reakció késni fog, ez a úgynevezett késletetett mély inreflex. Meglehetősen gyakori a pajzsmirigy alulműködésben szenvedő egyéneknél. Tehát lehetnek izomgörcsök, ízületi fájdalmak, gyengeség, késletetett mély inreflexek. A hipotireózis további tünete a paresztézia, azaz zsibbadás, bizsergés, bizonyos fajta fájdalom a végtagokban. A régóta fennálló pajzsmirigy alulműködés folyadékfelhalmozódást is okozhat a szövetekben, ami idegkárosodáshoz vezet. Ezért jelentkeznek ezek az érzések. Ugye az ideg károsodik, ott a duzzadt szövetben az idegműködés nem olyan jó, és ezáltal az történik, hogy kialakulnak ezek a furcsa érzések az idegrendszer zavara miatt, idegi működés, perifériás idegi működés zavara miatt. Gyakran zsibbad, bizsergő érzés van a kéz bizonyos ujjaiban, de nagyon érdekes, hogy nem mindkét oldalon, van olyan, amikor csak itt a kettő között van, és a másik két oldalon meg nincs, tehát az itt a középen haladó idegnek a zavarát mutatja. Ugye az adott ideg összenyomásának a sérülésének köszönhető ez az érzés. A pajzsmirigy alulműködésben vesekárosodást vagy csökkent veseműködést is láthatunk. Kiderült, hogy a pajzsmirigy hormonok a vesék erejére hatnak, és megváltoztatják a vesék vérátáramlását. Ilyenkor a perifériás ödémát is észrevehetjük a beteg testén. És ez nem az a fajta ilyen gödrösödő ödéma, tehát amikor megnyomjuk a ujjal a végtag duzzadt területét, és akkor az ujjlenyomat ott marad. Ez nem okoz bemélyedés, ez nagyon feszes ödéma. Most általában, ugye, mikor megnyomjuk az ödémát, az ujjbenyomatot látjuk, itt nem. Tehát vesekárosodás és perifériás ödéma szintén a hipotireózis eredményeképpen alakul ki. Láthatunk aztán golyvát, ami ugye a megnagyobbodott pajzsmirigy. Egyes személyeknél nagyon duzzadt nyak látható. A nyak előső részének a duzzanat ez akkora is lehet, hogy egyes esetekben akár reket hangot hallhatunk, hogy összenyomja a pajzsmirigy megnagyobbodása a hangszálakat. Na most miért alakul ki golyva hipotireózisban? Ugye, mert hát a hipertireózisban, amikor túl sok pajzsmirigyhormon termelődik, ugye ott azért valamennyire érthető, de miért van ez így, amikor alacsony a működése? Ahogy a mirigy egyre jobban károsodik, pajzsmirigy, kevésbé képes megfelelő pajzsmirigy-hormon utánpótlást biztosítani. Most érzékeli ezt az agyalapi mirigy. Az agyalapi mirigy a hormonális rendszer központi vezérlőegysége. Tehát érzékeli az alacsony pajzsmirigy-hormon szintet, és több TSH-t választ ki, ez a stimuláló hormon, pajzsmirigy stimuláló hormon. Ez a stimuláció nem képes több pajzsmirigy-hormont előállítani, viszont a pajzsmirigy növekedését okozza, ami golyvaként jelenik meg. Van még néhány egyéb jel és tünet, ilyen a lassú pulzusszám, ugye ezt bradikardiának nevezzük. A normál pulzusszám az 60 és 100 között van percenként. Most pajzsmirigy alulműködésben ez kevesebb, mint 60. Aztán van más gond is. Pajzsmirigy alulműködésben csökken a libido, azaz a szexuális vágy, nőknél menstruációs változások is fellépnek. Ez megnyilvánulható a menszesz csökkenésében, vagy teljes megszűnésében is. Adott esetben a ciklus meghosszabbodik, kezdenek 35 napnál hosszabb ciklusok lenni, emiatt egyre kevesebb menstruációs periódust látunk egy adott év során. Aztán föllép az amenorrea, az, amikor már egyáltalán nincs menstruáció. Nőkben egyébként jóval gyakoribb a pajzsmirigy alulműködés, mint férfiakban. A későbbiekben szó lesz majd a pajzsmirigy túlműködéséről is, illetve ezeknek az állapotoknak a kezeléséről. Most pedig javaslom, hogy nézd meg a stroke-kal kapcsolatos videómat. Ezt azért ajánlom, mert ma írt rám egy kedves néző, hogy a rokona 47 évesen esett át stroke-on, fél oldala lebénult. Ide kattints, hogy lássad, hogy mi a stroke előjele. Köszönöm a figyelmet, jó éjszakát!